Köszöntelek újra, kedves nézőim, kedves hallgatóim, az Erdélyi Krónikás csatornáján. Ma folytatjuk az Erdély történelme, Erdély története című sorozatunkat, és pedig a magyarság kisebbségi sorsával. Az első világháború vége, a gyulafehérvári román népgyűlés és román királyi hadsereg megjelenése aggasztotta az erdélyi magyarságot. De többségüknek úgy tűnt, ez csak egy próbatétel, amit ki kell bírni, aztán minden helyre jön. Trianon után ezt az aggodalmat egy bénultság váltotta fel, aki tehette csomagolt, és igyekezett azok után menni, akik már előzőleg Magyarországra költöztek. Aki maradt, és a többség az maradt. Az kipróbálhatta a jogfosztottság és a kisebbségi lét minden keservét. Az erdélyi román politikusok azt ígérték ugyan, hogy nem akarnak elnyomottakból elnyomókká válni, de ez nem sikerült. Azért sem, mert Bukarest, Románia az újonnan szerzett területeket úgy kezelte, mint a gyarmatokat, és ennek is tekintette. Ahol a gyarmatosítók magabiztos biztonságával léptek fel. Brătianu a békeszerződés után kijelentette, hogy csak figyeljen a világ Romániára, miként fognak eltűnni a kisebbségek. Mások is tettek hasonló fogadalmakat. A gyulafehérvári határozatnak csak az egyesülést kimondó pontját foglalták törvénybe, a jogokról szólókat nem. A királyra felesküdni nem akaró hivatalnokokat elbocsátották. Kötelezővé tették a román nyelvhasználatot az élet minden területén. Százezrektől tagadták meg a román állampolgárságot, bár erre mindenki jogosult volt. Kinek a Romániához került területen volt a lakhelye, vagy itt született. S külföldi honosként nem vállalhatott munkát, nem választhatott, s egyéb zaklatásoknak volt kitéve. Az 1923-as alkotmányba nem foglalták bele sem a gyulafehérvári határozatot, sem a párizsi kisebbségvédelmi szerződést. Később további jogfosztó törvények és rendeletek születtek. A román sajtó meg sürgetően lépett fel a kisebbségek elleni intézkedéseket követelve. Az úgymond román nyelv védelme érdekében. Az volt a nagyobb hazafi, aki buzgóbban szitta a nemzetiségeket, főleg a legnagyobb létszámú magyarságot. Eltüntették a magyar feliratokat, a magyar utcanév táblákat, sőt az utcák nevei is megváltoztak. Később a magyar nemzetiségi helységnevek használatát is betiltották a nemzetiségi sajtóban is. A magyar újságírók igyekeztek célzásokkal kijátszani ezt a rendeletet, amit az olvasók meg is értettek. Írásaikban a Kolozsvár neve helyett Kincsesvárost, Nagyvárad helyett Pece-parti Párist, Marosvásárhelynek Székely fővárost, Brassónak a Cenk alatti város nevet adtak. Írtak, s mindenki tudta, miről van szó. Betiltották a nemzetiségek anyanyelv használatát a közhivatalokban, sőt, később feloszlatták az olyan helyi választott tanácsokat, ahol valaki nem románul szólalt meg. A mozikban csak a világnyelveken beszélő filmeket volt szabad vetíteni. Például angol, francia, német és más hasonló. Magyarul beszélő filmeket nem. Még arra is kötelezték a magyarokat, székelyeket, hogy a magyar bálokon is, esküvőkön is kötelező módon játszanak román zenét is. Törvénybe iktatták azt is, hogy a keresztneveket csak román fordításban szabad anyakönyv
elvezni, vagy bevezették az úgymond névellenzést, azaz akinek romános eredetű neve vagy keresztneve volt, azt románnak nyilvánították, és gyereke csak román iskolába járhatott. A hivatalokból a magyar alkalmazottakat, vasutasokat és másokat állandóan nyelvvizsgáztatták, és azzal az ürüggyel elbocsájtották, hogy nem tudnak eléggé románul, vagy az Ókirályság területére helyezték. Hadat üzentek a magyar emlékműveknek, legtöbbjüket lerombolták, eltávolították, és helyükbe román nemzeti hősök szobrait állították. Tiltották a magyar jelképeket, színeket, és mindent, ami arra emlékeztetett, hogy magyar. Minden lehetséges módon akadályozták a kapcsolatot Magyarországgal, az onnan való könyvek, sajtótermékek behozatalát tiltották. Az erdélyi magyar sajtót meg keményen cenzurázták. Még a cenzurán átment cikkek miatt is vád alá helyeztek magyar újságírókat, igen gyakoriak voltak a sajtóperek. A magyar személyiségek, pártok, mozgalmak minden cselekedetében irredentizmust és revizionizmust szimatoltak és kikeltek ellene. A nemzetiségi területeken a helyi iparosok és kereskedők részére többszörös adókat vetettek ki, mint a tiszta román területeken. És az ilyen helyeken megtelepedő román kereskedő, hivatalnok, tanító meg kedvezményt kapott az államtól a letelepedésre. Tehát ennek az elnyomásnak a csúcsa az 1930-as években a gazdasági válság súlyosbodásával még gazdaságilag is igyekeztek ellehetetleníteni a magyarságot. Egy statisztika szerint a jó 1,5 milliós magyarságból kevesebb, mint 2000 maradt csupán állami szolgálatban. Sőt, még a magáncégektől is igyekeztek kiszorítani a nemzetiségieket. Előírták ugyanis, hogy egy vállalat vezetésében legalább 50%-a az alkalmazottak körében pedig legalább 80%-a román nemzetiségű kell legyen. Ennek hatására született meg az úgymond díszromán fogalma, aki a vállalat vezetéséhez nevét adja, amiért neki fizetés jár, és a munkát a kisebbségi végzi el, helyette is. A vasutasoknak megtiltották, hogy a hozzájuk nem román nyelven szólóknak felvilágosítást adjanak, még ha értették is a nyelvet, vagy a rikkancsoknak megtiltották, hogy a magyar nyelvű újságok címeit kikiabálják. Az 1930-as évek második felében fokozódott a nemzetiségek kiszorítása a közéletből. 1937 májusában az Ügyvéd Szövetség országos kongresszusán a többség döntött arról, hogy, idézem, az ügyvédi kamarák teljes egészükben őslakó románokból fognak állni, idézet vége. A jogot végzettek közül a nemzetiségiek kevesebben lehettek bírók, ügyészek, mint a többségi románság. De ezzel az ügyvédi pályát is elzárták a nemzetiségek elől. Összefoglalva a mai részt, Romániában a román politikai pártok igyekeztek egymást túllicitálni a nemzetiségek elleni korlátozó, sőt büntető intézkedésekben. És mivel az erdélyi magyarság alkotta a legnagyobb nemzetiségi tömböt, őt támadták a legkeményebben. A következő táblázatban láthatod, hogy hogy is állott a magyar és a román tisztviselők száma,
és aránya 1936-ban Erdélyben a törvényszékeken és a bíróságokon. Végezetül pedig Reményik Sándor, az erdélyi magyarság számára a helyben maradás, a kitartás költője szemléletesen fogalmazza meg a kisebbségi sors lényegét, a kisebbségi életérzést, Ahogy lehet című versében. Ebből egy részletet láthatsz a képernyőn. Reményik Sándor, ahogy lehet. Kik vagyunk mi? Nem az alázat, csak a megalázottság fiai. Nemzedékek büszke hídfai közt görbölő híd, görnyedő átmenet. Testvéreim, bizony nem élünk jól mi, nem apáinknak tetsző életet, de aki másképp tehetne helyükben, az vesse reánk az első követ. Minden percünk kínzó kiegyezés, ahogy lehet. Köszönöm figyelmeteket. Folytatódik egy következő résszel az Erdély története. Akkor is elvállak az Erdélyi Krónikás csatornájára. Köszönöm.